Vájszűna! Ja, vájszűna! Neked kell dobni, én még nem találkoztam vele, hál' Istennek személyesen. Ahhoz nincs vakorda. Jó! Emlékszem rá, mikor... Emlékszem rá... Na, nektek is ide egyet, jó? Emlékszem rá, mikor lejött a Rimen a Priscilla, honnan? Hollandiából? Honnan jött? Kanadából. Ki az a Priscilla? Az egy... Ki volt a Priscilla? Rimes fő fejes ilyen. Igen, de egy nagyon szép lánynál. Most ez... Ugye ő szép. Nekem nem tetszett, neked tetszett? Nem, basszatok már, kurva illet rá, Hát szerintem nem is láttátok akkor. Fúj, de csúnya volt. Szerintem neked nem kéne mondani. Nem, amúgy... Azért mondom, hogy nem én mondom, ők mondják, hogy szép. Mert én itt vagyok, te mondtad, te nagyon. Jó, hogy szép te kis Mi mondjuk, hogy szép. mondjad majd, szép meg. Igen, igen. Az ő korában az már szépségnek számít. Na mindegy, nem is az a lényeg. Volt, hogy 70 éves. Na, ez végetnek engem, az egy fiatal lány volt. Priscilla. Priscilla. Engedted le magadat. Egy fiatal volt. Nem a szó. Kurva jól adja. Barna, hosszú, fekete hosszú vagy, barna bőrű. Ja, akkor azért szereti ő. Én nem láttam. 25 körüli. Rivőrkösnek a vezetője volt. 75 Tudom, hogy ki az a volt. Priscilla, de akkor én keverem De valaki. akkor te nem láttad. Te se láttad. Nem bocs, de már megint a munkáról beszélünk. Ja, már Zillával kapcsolatos. Hagyjad már magadat. Priscilla. És akkor elkezdik Pistiék. Ne fossál, Pisti! Nem fogod jönni hozzád, ő is hozzá fogod jönni, mivel én vagyok itt a jövőkösnek vezetője. Oké, nem pánikolok. István, gondolkozz el, hogy mit mondasz, mert én a barátnőd voltam. Igen. Akkor még nem voltál barátnő. De. De ez lényegtelen, csak az illában kapcsolatos, egy poén mondok el. Igen. Ő csak szenvedő alany volt. Hallgass végig, poén, akkor rájössz, hogy nincs értelme. Te csak szenvedő alany voltál. Igen. De most tényleg én már hallottam. De hallgass, Ő csak ült és forrasztott. de hallgatnád, akkor rájönni, hogy nincs ebben semmi rossz. Na, halljuk. Azt akkor, de hallgass már végig, légy szíves, akkor rájössz majd. Ja, mondjad, hallgass. Az igazságra. Peti meg fölvesz minket, basszunk. Mondd, hogy itt a Hát töltött. Mindegy, Elektromosat nyomom. Úgyhogy nem tudok megcsinálni. Na igen. És akkor lényeg, hogy ő, Laci éppen lehozta Laci. Körbevezette Laci, tudod, körbevezette. Hogy mi a helyzet, és éppen forrasztotta ment. És Peti meg ott vesz, bassz. voltak mellettünk egy csomó ember, és forrasztok, ezt csak körbenézek, várhatok körbenézek, mindenki elment szünetre. Mellettem 4 ember eltűnt, mögöttem 4 ember eltűnt, velem szemben 4 ember eltűnt. Én maradtam egyedül. Azt láttam, hogy Laci hozza Priscillát, nézek itt rájuk, ne ide hozza, de csak én vagyok egyedül. Ha csak ide fogja hozni, ne ide hozza, mondom. Azt erre Priscilla meglátta engem így messziről, Laci éppen beszél, hogy hát gondolom, mondod neki, hogy odajött hozzám Priscilla. Ja, én ilyen biztos kezem volt, ilyen biztos. Az odajött Priscilla, amúgy is izgulok, hogyha valaki néz engem. Azt így meg a kezembe a pálca. Azt éppen valamit angolul nyomogott hozzám, nem tudom mit kérdezett tőlem. Laci éppen fordított valamit. Főpróbáltam, hogy rakta egy ledet, ami 10 másodperc. Hát akkor 5 percig beszélt hozzám, 5 percig nem tudtam felrakni. Írja meg egy kezembe a valamit beszélt hozzám az óról, meg a jantáról. Igen. Erről a hangarról. Lényegtelen az, hogy Pisték ezt messziről, hogy meglátták. Azt akkor visszajöttek, ott poénkodtak rajtam, hogy Pisti be volt pánikolva, meg hogy félt, meg mit tudom én, és akkor poénkodtak, hogy biztos az Dilla, így rezgette az asztalt. Abban poénkodtak, tudod, végig ebben megszokhattak engem. Tehát ennyi volt a lényeg az egésznek. Biztos az Dilla, így Nem az Zilla rezgette az asztalt. biztos az Dilla, így kopogtatta az asztalt. Ne csináld már, Ebben nincsen semmi. Utána Pistéig baszogattál. Ebben basszogat, nem csináltam semmit, Pisti. Hallod? De Pisti, tehát Amúgy ilyen? ilyen hülyeségeket mondom. Szokott kérdezni róla, hogy újságban. Jöjjön.
Ő mindig olyanokat mondott, amikor fele nem volt Nem igaz. baj, hogy fölveszteti? Nem veszi. Dehogy nem. Nem nagyon. Ez vesz? Nem mondtam, Nem is látszik semmi rajta. Ott megy az óra, te hülye. Mi De a nem baj? látszik rajta semmi. Mondtam valamit. Hangja a lény. Dehogy nem, már megint haragszol rá. Na hát most belém beszélni, hogy haragszom. Mondtam valamit. Én haragszok rá. Mi Várj,